Készítsünk fenntartható, olcsó mosóport otthon. Először is egy tömb mosószappant reszeljünk le sajtreszelővel. Ha ez elkészült, adjunk hozzá 150 g szódabikarbonát. Öntsünk hozzá 300 g mosószódát. Anyukáknak nem árt hozzátenni titkos alapanyagként egy kis extra foltisztítót is. Ha mindezzel meg vagyunk, jöhet a kedvenc rész, hogy kiválasszuk az illóolajaink közül, hogy melyiket adjuk hozzá most a mosószerhez. Én narancsolajat választottam, de biztonság kedvéért teszek bele egy kis kamillát is. Most már nincs is más dolgod, csak jól összekeverni a mosóport, és utána minden mosáshoz 2-3 evőkanálnyit adagolni. Én ezt egy ilyen nagy, szép üvegbe szoktam beletenni, és boldog vagyok, mert ez a megoldás nagyon környezettudatos és fenntartható, és rendkívül költséghatékony is. További tippekért keresd kiadványunkat!